A tehetséget nem lehet elég korán felfedezni, így gondolják ezt a főváros második kerületének utánpótlás klubjában is. Ezért nagyszabású programba kezdtek a helyi óvodák és iskolák bevonásával. Délután 2 óra kezdődik az edzés a Fillér utcai általános iskola tornatermében. Főhőseink a 6-7 éves korosztály focipalántái, és bár még ők sem mondhatók rutinos öreg rókáknak, nem ők a legifjabbak a második kerületi utánpótlás FC focisuliában, hiszen itt a klubnál már az óvodás korban megkezdik a tehetségek felkutatását és nevelését. 1994-ben alakítottuk a barátaimmal a futballklubot, azzal a céllal, hogy egyrészt mi elkezdtünk felnőtt szinten, amatőr szinten focizni, nem az iskola mellett belefér, másrészt ketten voltunk, amik a utánpótlás neveléssel szerettünk volna foglalkozni. Ez egy szűz terület volt a második kerület abszolút a labdarúgás szempontjából, és 96-ban elkezdtünk óvodásokkal foglalkozni, gyakorlatilag elsőként az országban. 500 fölött vagyunk, közel 600 gyerek jár hozzánk, ebből egy ilyen 120-140 az igazolt játékos száma, a többi, aki iskolába és óvodába és sportcsoportokba gyakorol. Elkezdtem itt az UFC, hát úgy Norbi bácsit megismertem az Oviba, aztán meg átmentem itt elsőbe, és hát 2 éve vagy 3 éve járok. Most voltunk a Diák Olimpián, és elsők lettünk. Mindegyiket megnyertük, a Klévi ellen volt nehéz. Véletlenül lőttem egy öngolt, de nem baj. Úgyis lőttem 2 még. És a 2 ellenfélnek a török rész is nehéz volt. Most mennyire vezetett? A török rész 2-1-re, a Klébit 2-0-ra, aztán a Pikpangot 7-0-ra, és jó volt. A piramisnak az a lényeg, hogy a tömegsportból merítenénk a minőség felé. Ugye a szülőnek nagyon kényelmes az, hogy az iskolába a gyerek már megkapja azt a foglalkozást, nem kell rohanni munka után elvinni őket máshova. Tehát bejön iskolába első-másodikosoknak és harmadikosoknak 2 csoportba zajlanak heti 2x45 percben ezek a foglalkozások. Ugyanígy van óvodában is a középső csoportosoknak és a nagycsoportosoknak, és ez gyakorlatilag 10 éves korig tart. Ez alatt az idő alatt, akit mi tehetségesnek találunk, vagy nagyobb kedvet érez a focihoz, többet szeretne focizni, ők jönnek le az egyesületi korosztályos csapatainkba, és ők, akiket már leigazolja az egyesület, és versenyszerűen részt vesznek a bajnokságban. 3 ember lesz fogó, kap egy labdát, aki ezt hozzáérintett, az lesz a fogó. 1, 2, 3. Kihangsúlyoznám, hogy mi egyesületnek az a lényege, hogy mindenkinek lehetőséget biztosítson a focihoz, lehetőség szerint egy modern szakszerű képzést adjon, de nem a végső cél az nem a mi egyesületünk, hanem hogy feljebb lépjenek és eljussanak nagy csapathoz. Mi 15 évesen a harmadosztályú pénzügyi sportegyesületnek adjuk át a gyerekeket, tehát a ifi korosztályban már ott versenyeznek tovább. Én csak nagyon szeretek egyszerűen focizni. Igen? És Hogy van itt ilyen? nem csak az Ádám is mindig szokott, az Ádám is mindig jár erre, meg én is nagyon szerettem, és csak megszerettem. Én minden labdajátékot szeretek. Hát itt minden hétfőn meg csütörtökön találkozok barátaimmal, meg minden. Szakmai célunk az egyértelmű az, hogy az életkori sajátosságoknak megfelelő képzést megkapjanak minden korosztályba. A lehető legmodernebb képzés cél, hogy a gyerek minél többet találkozzon a labdával, a labdaérintések száma minél több legyen egy adott edzésen, de a legfontosabb, hogy amit ők részt vesznek, azt szeressék. A testvérem is ide járt, 4-esnek megmondták meg, és akkor ő. Aha. És hogy megy a foci neked? Jól szerintem. Jól? Milyen terveid vannak a focival? Hát nekem a legfontosabb, hogy a csapatom örüljön, amikor mondjuk, hogy meg mindig biztatom őket, hogy akkor nagyon örülök, amikor boldogak.
lesz itt futball, hogyha mindenhol meg lesz teremtve ez a széles tömeg sportbázis, mert járnak fiúk, lányok, ügyes, kevésbé ügyes, és én vallom, hogy ezt a piramist kell tényleg fölépíteni mindenhol, és nem csak mindig arra menni, hogy hozzunk 10 tehetséges játékos minden idényben, hogy megnyerjük a bajnokságot. Megnéztem ezt a focit, hogy megy, és tetszett nekem, és úgy megbeszéltem a szüleimmel, és azt mondták, hogy jó. Nem is gondoltál, hogy esetleg más sportot válasszál? De még a legutolsó napon judóra járok. Tehát még judóra is? Igen. És melyiket veszed komolyabban? Melyiket szereted jobban? Hát a focit, ezt nem tudom. Eddig egy játékosunk volna, aki már felnőtt szinten is befutott, ő a Bogdán Ádám, a kapus, a Bolton Wanderersnek a játékosa. Ugye tőle mi igazoltuk le először, majd ment át a Vasasba, és akkor onnan került ki a Angliába. Ugye a 21-es magyar válogatott kapusáról van szó. Édesapja gyakran fölhívott az elmúlt években, hogy mennyire jó, hogy ezt elkezdte annak idején. Nagyon tehetséges kézilabdázó is volt, és akkor kellett dönteni, hogy kézilabda vagy foci. Talán nekünk is köszönhetően a focit választotta, és végül is úgy érzem, hogy révbe ért. Ott minden szívfájdalom nélkül 14 éves srácokat így engeditek a tehetséget. Nincs semmi rossz érzés. Nem fáj a szívünk, akkor fáj a szívünk, hogyha utána ők elkallódnak. Természetesen az a lényeg, hogy mi feljebb adjuk, ahol olyan körülmények vannak, ahol úgy tudják őket versenyeztetni a legjobbak között, és akkor mi büszkék leszünk arra, hogy igen, ő is a másik UFC-ből került ki.